Sziasztok, kedves nézők! Ma egy reszelt túróst fogok készíteni, úgyhogy remélem velem tartotok. Lássunk is neki! Elsőként mérek ki lisztet. Mérek hozzá porcukrot. Sütőport teszek hozzá. Kakaóport. Keverem. Ütök hozzá tojást, és belekockázom a margarint. Kézzel is össze lehet dolgozni a tésztát, viszont én most robotgép segítségével fogom. Ezzel is készült. És a tésztát két felé fogom vágni. Félbe is lehet, viszont én úgy szoktam, hogy az aljára egy picit többet hagyok, tehát körülbelül itt lenne a fele, és körülbelül olyan 60-40 arányba vágom el a tésztát, a kisebb fog a tetejére kerülni, a nagyobb pedig az aljára. Ezeket most szépen befóliázom, és a hűtőbe teszem egy pár óra hosszára, de a mélyhűtőbe is be lehet tenni, oda kevesebb időre nyilván, ameddig a kellő keménységű állagot el nem éri a tészta, hogy reszelhető legyen. Csodásak már most, és hamarosan találkozunk velük. Akkor készítsük el a tölteléket is. A tojásokat ketté választom. A tojásfehérjét kemény habbá verem. Félreteszem, és most a tojás sárgájához mérek cukrot. És ezt
ezt is kihabosítom. Hozzáadom a túrót. És leszelek bele egy citromhéjat. Kikeverem együtt. Egy kis darált kekszet adok még hozzá. És hozzákeverem a fehérjét óvatosan, hogy ne törjön össze. Több részletben adtam hozzá a fehérjét, így könnyebben ki lehet keverni. És mindig alulról felülre keverjük. És kész is. Sütőpapírra a bélet, vagy kivajatot lisztezett tepsibe. Bele fogjuk reszelni, alulra a nagyobb darabot, az elkészített kakaós tésztából. Látjátok, így visszakeményedett, így könnyen lehet majd reszelni. Mutatom közben. Oszlassuk el egyenletesen. És jöhet rá a túró. Ezt is egyenletesen kenjük el a tetején. És felhetjük a tetejére a kisebb tésztát. Ezt is szépen eloszlatjuk a tetején, és mehet is előmelegített sütőbe. 175-180 fokon sütőfüggő, de inkább lassú tűzön, 25-30 percet körülbelül. Már most nagyon jól néz ki,
de mutatom, milyen lesz megsülve. A süti most sül 25 percet. Nézzünk rajta egy tűpróbát. Ennek még egy pár perc kell, úgyhogy vissza is teszem. A süti elkészült, most hagyom kiülni, és csak utána fogom felszeletelni. Itt már egy kis kóstolás történt. Nagyon finom lett, de akkor most szeleteljük fel. Mutatom is nektek, milyen lesz felszeletelve. Nagyon puha a sütemény. Csokis és túrós. Nagyon puha és nagyon omlós lett a süti. Úgyhogy mindenképp ajánlom, hogy próbáljátok ki. Remélem elkészítitek. Nagyon puha, nagyon omlós és krémes benne a túró. Úgyhogy nagyon jó étvágyat kívánok hozzá. Ha tetszett a recept és a videó, kérlek nyomj egy lájkot. Sziasztok!